I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen it. Shawty love the way I whip it in a two-seater. Sziasztok, én Norba vagyok, és itt vagyunk az F1 2018-ban, és most folytatjuk a karrierünket a magyar nagy díjjal. Hát az előző verseny elég jól sikerült, mivel ott a második helyen értünk be, csak hát annyiból volt rossz egy picit, hogy Perez előttünk végzett az első helyen, így nem hoztunk rajta pontot. És így már, ha jól tudom, egy futamgyőzelemnyi a hátrányunk, úgy körülbelül. De hát itt jól lenne rajta visszahozni valamit. Kezdjük is az első szabad edzést. Welcome to Budapest as we prepare for the start of the Hungarian Grand Prix. The teams are just getting their cars ready to go out for today's practice session, so we'll be straight to the action shortly. An opportunity here then for the drivers to learn the track and learn the car, and of course work out all the little kinks that show up when the teams put these cars together at the circuit. Anthony Davidson, this is all very familiar to you, of course, so why don't you give us an idea as to what the drivers will be getting up to in these sessions? I'll take the first responsibility for drivers during pre-practice is in gathering data for correlation purposes, which allows the engineers to match real-life data against the simulation. Secondly, the driver then needs to dial themselves into a circuit that they may not have driven around for a full year, which is a fact that's often overlooked. And then you finally focus on the details of car setup and the tyre wear. It's critical to have a good relationship with your engineer here so they can make the right adjustments at the right time to the car and ultimately bring out the performance you're looking for. Na most megpróbálunk egy olyat, hogy keresek beállítást a Verdához. Ha találok. Okay, we'll alter the setup of the car. Nagyjából nem tudom, hogy hol kéne keresni. Azt tudom, hogy valahol lehet keresni beállítást hozzá. Csak hogy hol. I know it's tempting to focus entirely on the race, but we should put a bit of time aside to run the qualifying sim program. Try to run it before the end of FP3 if you can. Na mindegy, kezdjük is a szabad edzést inkább. Ahogy van az első programot. Addig kell menni, még száraz az idő. Remélem nem kezd el majd esni csak a programok után majd. Na, de egész jó.
Na és az is zöld, tehát ez nem hiszem el. Good work. You seem to have a solid handle on the lap. Let's try and perfect each turn. Remember that chaining good corners together will give you a consistency bonus. Itt kell a vida, mivel most egy fejlesztés az nem is lett jó. Így arra most kell a pont. Na hát ez egyértelműen sokkal jobb. Még alig volt zöld. Ez sima. Az elsőt ezt elég elrontottam. Amit az első kört. Na nézzük a gumikezelést. Hát ez remélem jó lesz legalább. Jó lenne, ha itt felállna a dobogóra, mivel még itt nem álltam dobogón. Egy nagy hátrány, egy másodperc. We need to pick up the pace. We're not hitting our target. We'll need to rerun the program if we don't get the time delta back in the green. Most feltekertem mindent. Így elvileg sikerülni kéne neki. Ez tuti jó lesz. Na és ott is van. Mehetünk is tovább.
interesting practice session there then. Let's remind ourselves of the top 3. És Bottas nyerte a első szabad edzést. Elég sok pontot kaptunk. Megnézem, hogy meg tudjuk-e már csinálni ezt a fejlesztést. Ami nem lett jó. És meg nem. Még egy pár pont kell hozzá. Akkor majd a második szabad edzés után. Hát egyelőre nem akar ez annyira jól sikerülni. Ja, mondjuk ez csak az első szektor volt. De hát továbbra sem. És már több mint egy másodperc. Hát ezt be sem fejezem. Felesleges. Szóval nem látom, hogy jó lenne. Akkor utána be is megyek a garázsba. És megcsinálom majd az időmérős kört. Hát, vagy nem megyünk a garázsba. Pedig azt hittem, hogy ezért be tudok kanyarodni normálisan. Ilyen is jó volt, majd szabad el is összetöröm a kocsit. Quick look at the classification at the end of the session then. You're not hurt, but that's a lot of damage for us to fix.
Na, akkor jött az időmérős kör. Na, erre kíváncsi leszek. Hát, rohadt nagy a hátrány. Hát remélem az időmérőre javulunk egy kicsit. Na, akkor hagyjam azt az elrontott fejlesztést. És akkor jött az időmérő. The excitement is starting to build here at the Hungaroring as the lights are about to go green for today's qualifying session. We expect some cars out on track any moment now. I want to talk briefly about the strategy in these qualifying sessions. Anthony Davidson, how can a driver adjust their approach to gain those critical extra tenths of a second? Well, qualifying isn't about adjusting your approach necessarily. It's more about trying to repeat a low fuel run that you've practiced prior to this session. You're looking for perfection on the lap, and that's hard to achieve if you're trying something new. There are some variables that can stand in your way, however. Track position or unexpected yellow flags, for example. Coupled with ever-changing track conditions, it's important to be out there at the right moment. But as a driver, you have to try and ignore these distractions and just keep your mind focused on that one perfect lap. Na, akkor menjünk is egy körre.
Ó, de elrontottam azt a kanyart ott. We have 2 laps of fuel remaining. Ez nem is volt rossz. Ezt ettől függetlenül megyünk még egyet. De rompolok, élek ezt a pályát. Hát egy picit tudtam javítani. Menjünk is vissza a garázsba. És megnézzük, hogy mi a szitu. Hát például bele egy picikét. Jó van, kies helyen vagyok. Na akkor ezzel megyek egy kört, és ha az nem lesz jó, akkor talán vissza a boxba. Egy másik gumiért. Semmi javítás egyelőre. Hát akkor már most vissza a boxba. És akkor lecserélem ezt a gumikat egy frissebbre. Na, ezzel nem tudtam javítani semmit. Hát ezzel viszont már muszáj lesz. Ezért a Q2-be csak jó lenne bejutni legalább. Egy nyilván a Q3 is jó lenne.
Hát nagyjából két vagy három köröm lesz. Hát javítottam, de nem volt elég a Q2-höz. Hát ilyen már főleg nem lesz az. Na, még az utolsó kör is. Nem kiderül, hogy most bejutok-e vagy nem. Hát a Grozsan az feltart. Így kiestünk a Q1-ben megint. Pedig nem sokan múlott. És Vettel is.
qualifying. That's not exactly ideal. But there's no points for Saturday. Destination this, nice and close to the beautiful city of Budapest, with some exciting racing to boot. Who can forget Michael Schumacher pushing his old teammate Rubens Barrichello up towards the pit wall in 2010, or those great races of 2014 and 2015 as well. 14 corners then for our drivers to navigate in the rain today. It's 6 lefts and 8 rights around the lap, and there are a few places where it's very easy to run wide in these conditions. Accidents are not uncommon here, so we may see a safety car out at some point during the race. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about King. No grip penalties, no mitigating circumstances, just a poor qualifying performance and a very disappointing start position for them today. It's not a nice feeling, I promise you. They've got a quick car underneath them, but they've got onto the grid today and they need a pair of binoculars to see the start lights. They'll be desperate for a good start to make up for some of that deficit. With that then, let's run through the grid order. Na nézzük is a rajtrácsot. The Finn starts from pole position with Daniel Ricciardo slotting És Bottas a pólban. Looking down the rest of the grid we have Raikkonen, Ocon, Kíváncsi, hogy Perez az hol van. and Grosjean, Alonso, Sainz, Hulkenberg, És top 10 kívül. 13. helyre rajtol. King and Brendan Hartley. Gasly and Sebastian Vettel starts from the back of the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Na, ezt talán jól lett, itt hozhatunk rajta. Okay, I know it's your home Grand Prix, but treat it like any other race. Don't take unnecessary risks. Hát az eső nem fog kivenni. Felesleges. Okay, our system checks are good. We need to stay in formation and start bringing the car up to temperature, please. Get some load into the tyres and work the brakes. We want them nice and warm by the end of the lap. The radar's showing a clear patch on its way. There's about 10 more minutes of this rain. Hát nagyjából 10 perc itt tart elő az eső. Na, közeltek a felvezetőkörre, mivel hozzáértem Strollhoz. De viszont nem kell sokat várni a többiekre.
Na nézzük ezt a rajtot. És már pontszerző helyen is vagyunk. És rám húzza. Safety car deployed. The safety car has been deployed. Watch your delta. Make sure you... Hát ott hasznos volt a hívás, mert mellette voltam. És rám húzta. Hát így járt. Jó régen volt már safety car. That's a strong start. Well done. Addig lehet is spórolni az üzemanyaggal. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Megtartott az első helyet. Right, pick up the pace a touch, please. We need to close to within 10 car lengths of the car ahead. Az előttünk lévő sorrendje szerintem Bottas, Ricardo, Raikkonen, Ocon és Verstappen. Jelenleg mind a két McLaren pontszerző helyen van. Ha jól látom. Alonso azt tudja. Valtteri sat in P1. P1. The gap is 1.8 seconds. There are fresh inters. We think they've got one more stop. The time last lap was a 1:55.8. Current forecast is 5 or 10 more minutes of rain before it dries up. We're not certain which is the best tyre right now, dries or inters.
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Akkor az mi a szart csinál? Kiesett? És kiesett? Hát akkor egy helyet feljöttünk már a safety car alatt. Okay, clear. Jól lehúztak a többiek az egyenesben. De kíváncsi hiszek, hogy itt milyen lesz a tempónk. A Németországban jó volt esőben, de itt meglátjuk. A harmadik szektorom az abszolút a legjobb volt. Hát ennyire olyan úgy néz ki, csak tartani tudom a tempót. Elezni nem tudok. Most mintha közelebb lennék. It looks like we'll be running on a dry track soon. Back to dry shortly. Hát szerintem egyértelműen közelebb vagyok. A Verstappent le is gyűrtük. Következő Raikkonen. Okay, looks like some of those puddles are clearing. We're still on the right tyre for the time being, but we're not a million miles away from slick conditions. Check your MFD for a new strategy option. Got that confirmed?
Már lehet is száraz folyás gumiat menni. Egy picit meglep azért. És bement Bottas is. Valtteri is in for his stop. Hát akkor én maradok kint még egy körre. DRS has been enabled. DRS is now enabled. A new strategy is available on the MFD. The gap to the car behind is 9.1 seconds. Confirmed. Box now, please. Box this lap. Remélem a 6. helyre jönnék így vissza. Na, erre kíváncsi leszek, hogy hova jövünk vissza. Go, go, go. Hát itt Ricardo elment. Bottas is. Up to speed now. Let's get some heat into those Na, tires. féltünk Raikkonen elé. Raikkonen előttem volt még a kiállások előtt. De így meg is előztük. De akkor mégis csak ne jöttek így maradni még egy körre inkább, mint ott állni a boxban. Ó, hát Raikkonennel védekeznem kell elég szépen majd. Okay, gap ahead is 7.7 seconds. That's Valtteri ahead. Our gap to the car in front is 7.7 seconds. They're on fresh ultra softs. Their tyres are 2 laps old. We think they've got one more stop. The time last lap was a 1 minute 24.6. És Bottas ultralágyakat kapott. Hát picit érdekes. Tényleg ki milyen gumit kapott Ricardo, az milyen nem van, és ultrán van. Még Perez van, aki ultrán van. Meg Ericsson. Többiek közben mindenki lágyon van.
Hát azon gondolkozok, ha bírja majd a gumi, akkor be sem vegyek már a boxba. Raikkonen behind, less than a second separate you. They're on fresh softs. Their tyres are 3 laps old. We think they've got one more stop. The time last lap was a 1:25.2. The drivers we're fighting here are Raikkonen and Bottas. Didn't catch that. Say again. Na és ennek a sornak Perez van a végén. Szerintem az ő. The gap to the car ahead is 12.5 seconds. Valahogy az első szektor az mindig jól sikerül, van ott mindig egy abszolút legjobb szektort megyek. Ezek a kanyarokosok már annyira nem jönnek össze. Okay, we need some energy harvesting. Reduce ERS deployment. Hú, de húznak el fel a bottaszék. Hát viszont ha előbb jönnek vissza, akkor felesleg lesz ez kint maradni is. Gap to car in front is 14.6 seconds.
Na de jó, hogy jó, nem tud nagyon védekezni se. You're losing a small amount of time to the car behind. Keep pushing. Erre kell, nem tud támadni. Megnézem, a hanyadik körben volt kint Bottas. A hetedikben. Hát akkor a nyolcadik kör óta 16.4 seconds. Check your MFD for a new strategy option. Copy. Na, bot, szép a boxban. Legalábbis Bottas az biztos, hogy a boxban van. Már benn van Ricardo is. Hát Ricardo elment, de Bottas nem. Egy kiváló állapotban vannak amúgy. The car ahead has come in and fitted the soft tyre. Caution, caution. Mit csinált a Trajkenen? Hát ketten nem férünk el. El kellett volna venni a vázt. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. The gap to the leader is 5.7 seconds. 5,7-re van Ricardo. Ricardo elég jól megy ezen a pályán most.
Hát ez talán egy másodikra is lehet. És akkor 3 ponttal csak többet szerzek, mint a harmadik lennék. És minden pont kell. The gap behind us is 1.6 seconds. Elég nagy a hátrányom az összetettben. És Ricardo megfutotta a leggyorsabb kört. Meg kell nézni, hogy Perez az hol van. Oda jön be, van el is szorulva. Az király. We're approaching the pit window. You'll be on the softs. You've lost some time to the car behind. Sainz az kezd közeledni egy picit. Legalább sok. Valtteri sat in P4. Gap to teammate behind is 2.4 seconds. They're on fresh softs. The time last lap was a 1 minute 20.8. Na, ha meg Sainzot Bottas, akkor most már ő ellene kell védekezzek.
Box, box. We're coming in this lap. Ricardo is ahead of you. Our gap to the car in front is 12.2 seconds. They're pulling away from us at a rate of 1.8 seconds per lap. They're on fresh softs. Their tyres are 5 laps old. The time last lap was a 1:19.6. Hát az is sejthető volt. Ő már nem megy a boxba. Signs behind. The gap is less than a second. They're on old softs. Their tyres are 14 laps old. We think they've got one more stop. The time last lap was a 1:20.4. Hát viszont Sainz az igen. És nem megy is a boxba. The distance to the leader is 13.9 seconds. Na itt szépen spórolunk majd minden körben. És akkor szépen ki lehet ezt védekezni. Na, arra viszont kíváncsi vagyok, hogy Perez az hova jött vissza. Ugyanúgy a 8. helyre. De viszont Vettel az még nem volt, vagy most ment be pont. Hát akkor abban lehet, hogy 7. lesz Pereznek. De rohadt közel van. Annyival nem gyorsabb, hogy meg tudjon előzni.
increase ERS deployment, it's time to use some of this charge. De jó. Már csak 10 kört kell kibírnom. De az gyorsan nézem, hogy Vettel a szavait vissza. Hát Perez fejt a 6. helyre is ráadásul. Akkor még Verstappent is megelőzte. Csak a többieket ne előzesse meg. Okay, gap to leader, 20.1 seconds. Jó, maradt most Bottas. Nice move, good job. Na most egy picit spórolunk. Elég sok fogyott el az erzből. Remember, box this lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach, and make sure you don't speed. Hát egy picit meglattam Bottas-et, nem volt szándékos, de egy a Raikkonen eset sem. We're leading our teammate by 1.6 seconds. A negyedik az szép. Hát semmiféleképpen nem járnám meg kimenni. Csak a 8. helyre jönnék vissza. Hát a valamik már viszonylag jók is. Szóval ez egy kiállással meg lesz. Move up to a faster engine mode, please, where 2 laps over target on fuel.
Hát kell, az azt mondom, sem kell, hogy az elhozott a rábba. Négy másodperc van, az jó messze van. Hát azt itt akkor nyerjetek, aki esik, Ricardo. Amúgy semmiféleképpen. És azért maradtak még felőjük a pálya felett. Okay, we're starting to see a bit of tyre wear. You shouldn't have too much trouble for the time being, but the grip is going to start falling away. Ricardo ahead. The gap to the car ahead is 26.3 seconds. They're pulling away from us at a rate of 1.8 seconds per lap. They're on old softs. The time last lap was a 1:19.4. Don't forget, box this lap. Miért nem, hogy csak nem adja abba, hogy megy abba a boxba? Én nem fogok. Nincs értelme jelenleg. Hát ezt jobban is tette, hogy ott elvette a gázt. Na Rijkennek is úgy kellett volna. Csak hát Bottas okosabb volt. Let's use some of this energy. Increase the ERS deployment. Second place, you're in second place. Ricardo is ahead of you. Gap to car in front is 29.1 seconds. They're on old softs. Less than a second separate you. They're on old softs. Your pit window is open. Pit window is open. 5 laps till the end. És 5 kör van még hátra ezzel együtt. There's 5 laps of fuel remaining. Hát már jó lenne, ha kibírná ez a gumi. De szerintem kifogja. Nem lesz ebből a gáz. Hát a dobogó az így is meg lesz 100%.
Szóval ez eléggé közeledett, elég sokat. És Vettel közben támadja Perezt. Azt jól teszi. Minél több pontot raboljon el tőle. Hát ezt nem hiszem el. Látja, hogy nincs hely, de csak bejön oda. Na most okosabb volt. Na most meg a saját körömmel is javítottam. Viszonylag jó kör volt. There's 3 laps of fuel remaining. Amikor az előzőnél lehet, hogy is hibás voltam, mert most kicsit kintebb forrultam a Verdával, és így nem ütköztünk össze. Okay, the gap behind is 4.3 seconds. Na hát ezen kívül még egy körre maradt Bottas, hogy próbálkozzon. We're not going to be able to run in this engine mode much longer. We're about a lap over target. Drop down to mix 2 soon. És jön az utcsó kör. This is your final lap of the race. Elég jól bánik a gumikkal a járgány. Ezt még lehet tovább kellene majd fejleszteni. Azt hiszem már ez a szert gumi a 8. kör óta fent van. És milyen jó bírják még. Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
És megvan a dupla dobogó. Great drive, great drive. We're really happy with that performance. Mert egy újabb jó verseny volt. So another fantastic victory for Red Bull today. So out. How exactly did they set themselves apart from the pack today? Well, they played the safety car to absolute perfection. There are so many factors to worry about once the race is neutralised. I mean, do you pit for fresh rubber? Do you have the space behind you? How much fuel can you save? If you answer all of those questions correctly, you'll have a good chance. And that's exactly what happened today. And I can see now the drivers are Na és akkor Ricciardo nyert, előttem és Bottas előtt. Na és első Mercedes, hát vagy elsőnek állok a dobogon a magyar nagydíjon. Végre ez is összejött. Hát jobb lett volna egy győzelem, de így sem rossz azért. Here's how things look in the drivers' table. Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader. And now I'd like to ask you, Anthony Davidson, who was your driver of the day? I have to give it to King. They demonstrated a very delicate touch in close proximity to other cars, as well as showing a lot of maturity and patience in difficult situations. And now let's take a look at the constructors' standings. We saw a dip in form from the championship leaders today. Their lead has taken a significant blow. There was also a strong showing from the McLaren team today as they make their way up the standings. It was great having you with us for this weekend. I hope you enjoyed it as much as we did. Until next time though, goodbye. Really seem to enjoy that. You made it look easy. You gained a lot of positions during the race, didn't you? Everything went your way today. It looked like... Did you feel comfortable in the wet weather today? So talk us through what happened between you and your rival today. Appreciate your time. Great work this weekend. It was fantastic to see. Here we can adjust the terms of our proposal. Hát ezt mondanom sem kell, hogy maradunk a Mercedesnél. Willing the team will be to give us better perks. We'll have a few chances to suggest a deal, but we need to be careful. If a proposed contract exceeds your value to the team, it will be rejected. Nézzük Too many így. attempts will leave us stuck with the Egy original. túl sok. They aren't coming round to that proposal. Let's try something else. És így? Na így már jó. The terms have been agreed. All that's left is to sign the paperwork. You'll be on this new deal from the next race weekend. És akkor most fejlesztünk, hatodunk.
Ha bármilyen 500 pontban, amire hiszem, hogy tudok valamit. Szóval így menjünk a következő hétvégére. Na nézzük, hogy sikerültek-e a fejlesztések. És sikerült mindkettő. Nagyon helyes. Na most szállat össze a hétvége. Hú, bőven megelőztük a Force India-t, meg a Red Bullt is. De ez a Force India, Red Bull, Renault páros, ez nagyon szinten vannak. Na a Ferrari megelőzte a McLaren-t meg a Williams-et is. A McLaren elég szépen jövőget felfele. Hát eddig legrosszabb helyezésünk egy 5. hely volt. És az a fura, hogy Bottas még nem nyert versenyt. Az egy picit érdekes. Na akkor ez jó, hogy összejöttek a fejlesztésre, de nézzük meg, hogy miben pontosan hol állunk. A motorerőben elől, aeróban is elől, és karosszériában is elől. Na akkor ez jó, egyelőre ez jó lesz. Hát viszont ennyit volna már ez az előadás, ha tetszett akkor lájkod, iratkozz fel vagy kövess be itt Twitchen, Facebook oldalon minden ott lesz a leírásban. Legközelebb jövök vissza, sziasztok!